Vissza. De Péter, a ti kis kutyátok van kezdő olyan kis unalmas. Nagyon furán nem néz ki. akar barátkozni, semmi, ugye? A kis rohadék, ugye? Még kicsinek már kis nyúzni való volt. Táncsak, megszokja. Azt mondta, apád, ugye? Nem. Helye. Most kamerázol? Igen. Szegény van 2 is. Joda meg a Stewie meghalt. Ez olyan Blair Witch Project fazon, de ilyen full Én meg a grickot arcra zoomolás. Látom minden pólusodat, csávó. Ja, Blair Witch. Egész úton azon gondolkoztunk, hogy mi annak az ideglenésnek a neve. És Blair Witch. fel akartalak írni, hogy megkérdezzelek Mike, csak nem volt térerő. Blair Witch Project. Jó, elszórakozott, figyelj, gyere. Vegyétek ki a kezembe. Ez jó. Most, ez nem természetes. Videózok. Ja, azt hittem, hogy fényképet. Felvesszük ezt a pillanatot, hogy soha többé ne emlékezzünk. Soha többé ne emlékezzünk, felejtsünk. Jó, Soha ez a... többé ne felejtsünk emlékezni. Én is felvehetek 1,5 órát, most itt tartanám. El vagyunk. Az árpik is, hogy itt így alszik a rökés Van meg. töltő. Mindjárt. Örök is meg az árpi. Zárti nagyon jól megértettem az előbb a Villa. Az Erpi az szeret aludni. Ó, ő tényleg Blair Witch-nek néz ki, most ilyen zöld az egész. Hagyjácskák. Finomok a mormok. Én meg is jogasdik a szívét. Gyerünk, sétáljunk egyet onnan. Sétáljunk az erdőbe? Én benne vagyok. Nem lenne rossz tripem, még én is. Az egészet vegyük fel és beszélgessünk meg közben. nagyon kell Nekem pisilni, hát videózik. ha találok valami Nem, én alkalmas sétálom. helyet rá. Akartok ti kis? Nekünk kell pisilni. Nekem Akkor is gyertek. elmegyünk Hát, valahol. mondjuk el. Már nekem is Azt nem nagyon fogjuk fölvenni. Csak a hangját. Gyere, kezdődik a krib. This is my crib. Come on. Come on, MC. Várjál csókál, most ezek itt egy nagy luk. Ez a luk. Na itt a luk. Ott a kert, itt a luk. Mély, jó mély. Itt nem lesz majd valami. Na, Ásattam. hello. Mit kérsz? Miért kéred? Milyen kulcsot kérsz? Ki van tiggerezve? Meg kezembe van a dolog. De várjatok meg minket. Neked van olyan duhasztod, ami nem kötekerni? Milyen? Van, persze. Meg szép. Ők most hol Van mennek? duhaszt. Elmennek WC papírré meg pisilni. Az a baj, hogy ennek itt a kertnek, ez az én kertem, nem itt a kert. Na, ott a kert. Nem nagy, de az enyém. Elmegy egészen. Mesélj valamit az otthonodról, Griszkó. Hogy érzed magad itt az utóbbi időben? Hát kezdek átállni a klímára, mivel itten elég melegek a napot is, meg az éjszakát is. Elég meleg szokott lenni, ugyebár nálunk otthon hideg volt, mint az áll. De jó, mert szeretem a meleget. Meleg az jó. Ja. Micsoda félelmetes táj. Tele a medvékkel, meg rókákkal. Na jön a kerte. Mit ültettél az utóbbi 2 évben? Fákat? Ja, yes. Viva la green. Itten láthatók a frissen ültetett fák. Nagyon komolyan meg van csinálva. Nagyon szépen csináltad, tényleg. Le a kalappal, komolyan mondom. Ezek már egy kicsit régebbiek. Amúgy szerintem el fogunk indulni arra. Mivel én se jártam meg ott. Ezért, hoppá. Na, óvatosan. Ez az új terület, most itten bejárjuk az egész klímát, meg Állítólag a flórát, meg a faunát megnézzük, hogy mi a szituáció. itten legyilkoltak egy csomó gyereket ebbe az erdőben. Legyilkoltak csomó gyereket. Sokan azt állították, hogy Várjál csomó. Hallani a szellemeiket? hallani vélték a hangokat. Gyerek nevetéseket játszottak, még ilyen. Sírtak, még minden. Nem tudom mi az a hely, de borzalom. Ez valami borzalom. Itten jönnek a cigányok, lopják a fámat. Hát nem, mindig ezek a cigányok. Várjál, fölbukunk itt. Vigyék, nekem nem kell. Napszöveget itt azért.
Nem kéne elveszteni. Tudod mi a baj ilyenkor, amikor így elmegyünk túrázni? Az, hogy az adrenalin főmén bennem és szarnom kell. Ja. Az a baj, hogy nem merelek tovább vinni téged, mert halálnilag gözöm nincs, hogy hol fogok. De így is. Gyere, szerintem menjünk, itt van egy út, ott. Na. Nézzük meg azt az utat. És ha meg lesz az, hogy merre vezet, akkor vissza tudunk jutni oda, honnan jöttünk. Na. Ez tényleg így. Itt járnak a halott gyermekek szellemei. Milyen gombák nőnek itt. Ezek a fák több mint... Na innentől kezdődik a szelevény. Ezek a Az fák több egyik mint oldala, a másik oldala. 5000 éves. Ezeket még az unokáim rögzítették. Akik még nem is léteznek, de azért visszajöttek, azért mert a jövőben az unokáid az időgépet meg fogják csinálni, és amikor ezek a fák már ekkorák, ők visszajöttek a múltba, és elültették ezeket a fákat, hogy te mesélhessél róluk, hogy milyen faszán. Pontosan. De most gyerünk erre, mert arra nagyon messze van. Ha arra megyünk messzebben? Ja. Jó lesz. De így sem tudom pontosan. Sétálunk az erdő közepén. Nagyon jól néz ki Jaj. az egész. Nekem szállt egy hatalmas denevér. Vagy elefánt, vagy valami. Vannak itten, tenyésztünk dinoszauruszokat, több fajtát is, mert kurva nagyok, és sok húsuk van. Igaz, az etetés... Jó, a dinoszaurost megéri termelni? Persze, igaz, hogy az etetések kicsit drága, mert nagyon sokat megesznek, szóval így naponta 3 tehenet, 4 disznót, meg ilyenek, de viszont rengeteg hús van. És azt utána eladjuk mind tudom én, cápahúst, mert mégsem mondhatjuk meg az embereknek, hogy léteznek dinoszauruszok. Mindenki azt hogy természetes. De nagy árat fizetnek a cápáké is, igen, az szóval... Ugye itt vannak ez a fészkek, innen kelnek ki a zombik esténként. Igen. És akkor nem veszik észre az emberek a különbséget, mert nem tudják. Azt mondom nekik, hogy cápa, az közben meg dinoszaurusz. Látod milyen huncotok. Nincs gond. És akkor ilyesmit kell. Hát kértél ilyen dohányos rudat? Igen. Várjál csókál, majd vonom alá vettem a sört. Nem tudom, hogy van-e nálam gyújtó. Azom is van. Várjál, majd úgy kéne a zsebben nyúlni, hogy... Na, így már teljes az élet. Így már lehet mesélni tovább. Na. Hogyha azt mondod, ha arra megyünk, az a rövidebb, én nem hiszem el. Nem rövidebb, de nem messze. Az a helyzet, hogy én nekem itt rengeteg emberem dolgozik. Akik igazából a jövőből jöttek. Helyeken nem is nagyon jártam, szóval haványilag gözöm nincs, hogy hol vagyunk valójában, de ott látok valamit. Ami ott érdekes lehet a számunkra. Füstöt látunk elő, a Manitou bocskorát. Igen, szoktam füstöt is termelni. Különböző fajta gyáraknak. Ja, és veszik a füstöt. Persze. Ez a 21. század biznisz, amikor füstöt kell csinálni. Ők égetnek valami szart, itt is összekeverik ezzel a frissebb füsttel, amit mink termelünk, és nem akkor a szennyezés. Vagyis csak nem hiszik. De valójában úgy van. Szerintem ott valakik vandálkodnak. Mindenben van valami. Ez ugyanolyan, mint a Fröskakorai maraton. Az a helyzet, hogy kijutottunk valahol, ahol ki tudja, hogy hol vagyunk. Jaj, tudom. Most körbe kell mennünk, csó. Hosszabb utat választottál. Nem ismered a saját földedet. Na. Ez itt nagy probléma. Itt a csákánynak a tója. Nem, itt pedig ásattam egy melencét, csak még nincs kész. Ki van ásva. Jacuzzi lesz, nem? Ja. Ki van ásva, de várom, hogy hozzák a csempéket Kínából. Aha. Hozni kell. Ja, a kis kínai rabszolgák nyomják ki a csempéket. Ha ő fogják majd lerakni. Isten figyeld ezt a homokodba. Figyeld, így belelépek és így elsüpped a lábam benne.
Ezt azért raktam ide, hogy legyen itt valami. Ez azért van, hogy itt legyen valami. Szóval ezt majd a Rázomolok kis egy kínai gyerekek majd ki fogják csempészni ezt az egészet, és akkor ez ilyen Nézzétek mekkora luk. ilyen családi, kicsit elszórakozzunk erre, arra rostélyozunk még mit tudom én, hogy gyerekek bírjanak úszkálni egy kicsit. Rakjuk, Az is jó valami. rakjuk egy pár korallt, meg ilyeneket. Ilyen egzotikus halkat. Szerintem menjünk arra, és Szerintem arra messze vagyunk. hát megkerüljük az egész komplexumot. Megnézzük a palotát. Igen, lehet. Szóval onnan jöttünk, most meg fogják látni, hogy hol fog menni. Onnan jöttünk, és valami kurvára csípja a bokámat. Vannak ilyen hibrid szúnyogaink. Ez nem szúnyog, ez valami bogáncs. Valamilyen. Vannak ilyen a tudósaim, mivel van egy rejtett laboratórium itt az erdő közepén, fejlesztettek ki ilyen Fluxus kondenzátort. láthatatlan potokat, amik így szaladgálnak, azt megharapnak. Nem tudom, nincs más dolguk. Arra fejlesztették ki őket, hogy harapják az erre járókat. hogy majd eladjuk a katonasságnak, aztán meg ők meg... Ez egy olyan fegyver lesz, amit Amerika is nem utasíthat vissza. Persze. Hát ez egyértelmű. Csak kiszabadultak, azt itt harabdálnak. Harabdálnak mindenkit. Úgyhogy majd most meglássuk. Nem tudom, mit van, hol vagy. Az a lényeg, hogy vissza kell, hogy jussunk a táborba. Egyre jobban csípják a bokámat valami jószágok. Igen, vannak ezek a pockok, mozdulnak. Szeretnek beleharapni az emberbe, mert nagyon nincs semmi dolguk. Meg nem is táplálkoznak semmivel, ezért is fejlesztettük ki őket. Szóval eltartál, nem kell őket. Darabja. Levegőből élnek, oxigént fogyasztanak és széndioxidot bocsátanak Csak ki. úgy vannak. Fordítva, mint a növények. Igen. Ugyanazt csinálják, mint a növények, csak fordítva. Igen. Így lesz balanszba a természet. Szóval szoktak harabdálni, mert nem tudnak mit csinálni. Darabját olyan 4000-5000 euróra árul. Az egész jó ár. Vagyis árultuk, mivel elszedtük az ötös. Ja, hát ha láthatatlan a pocok, akkor elég nehéz Nem megtalálni. bírjuk elkapni őket, mivel a gép, amivel lehet látni őket, még nincs teljesen kész. Suboticka Pestre. Ezt megmutatom a közönségnek, hogy bizonyítsam, hogy hol vagyunk. Itt vagyunk. Szabadkai homokpusztán. Nézd meg a kilátást. Kilátás. Ide akarok építeni. Amerre a szem ellát, homok van. Ide el akartam hozni a Grand Canyont, csak az amerikaiak nem engedték. Kellett nekik is. Azt mondták, hogy most épp használjuk. Igen, kell nekik is, mert turisztikailag nagyon látogatott, meg mit tudom, és nem lehetett. Sok pénzt hozott nekik. Bezzeg, te jó árat fizettél volna. Hát én ajánlottam elég sok pénzt, de azt mondták, hogy nem. Pedig elhúzottam volna ide a Grand Canyont is akkor. 2 helikopterrel. Igen. Úgy is valami lakodalommal. Igen, szoktak ide. Szoktam beengedni másnak is, hogy... Ja, néha azért csak jöhetnek. Igen. Mégiscsak május 1-e van a munka ünnepe. Igen, május 1 is van, meg nagyon nagy a hely. Nem tudjuk kihasználni, ezért használja más. Hája. Hoznak ezek egy kis pénzt. Igen. Volt valami furcsa jószág szaladtott. Az a nem a Tyrannosaurus, hanem az a dinoszaurusz, amelyik repül, hogy hívják azt? Streptococcus. Az. Velociraptor. Lenne, ja. Orszar. Hol van a mi ízénk? A mi táborunk? Na, az, nem van még. hát nem tudom. Te vagy itt a házigazda. Hát ez az, hogy... Szerintem nem vagyunk messze. Azért, mert ezek a mi szomszédaink, akik itt muzsikálnak. Na, ott vagyunk mink. Ott vagyunk mink feljebb. Szerintem. Követnek bennünket a szúnyogok, mind a legyek a szart. Ja. Van egy pár. Szú. Hello. Itt is. Ez is valami szekta. Ja. Zoomoljunk rájuk. Zoomoljál.
Ismered az összeset, ugye? Ja. Így. Valami. Itt jönnek a csajok, itt egy leszakadt kipufogójú 101-es. Van itt forgalom, azért csóvókám, az autópályadíjat azért beszedném. Hát van ott egy idém. Ugye? Megkerültük a tábort. Akkor menjünk el arra. De onnan jöttünk. Akkor menjünk a másik irányba. Arra? Elmehetünk. Nem fog besötétedni? De az a lényeg. De van. Jön a Blair Witch. Érted, gyerünk. És van zseblámpánk? Ott voltunk. Ott voltunk, onnan jöttünk. De nem erre, hanem arra. Hát nem, itten el lehet menni, és oda bemény. De nagyon brutális. Elmegyünk? Van nála. Nekem mindegy, merre megyünk, de Vannak jó. Nem? a lényeg, hogy meséljétek az életeket mindenki, aki itt most jelen. Aki jelen van. Menjünk a tóhoz? Ez nem rémisztő, ez olyan kedves az egész. Mi, hogy gyerünk a tóhoz? Aj, Nem baj, jó ez. Itt vagyunk mink. Itt a Rita, itt a csóvó, itt a Lara, ott meg mink vagyunk. Ez meg én vagyok. Úgyhogy... És most menjünk a semmi között. És most megyünk arra, merre az orrunk vezet. Erre kitágítottam egy kicsit De érzed, milyen jó nyári levegő van, nem így? az erdőt, meg minden. Kitágítottad az erdőt? Hát ez mind az övé, itt ami van. Erre csináltam egy utat, hogy legyen. Könnyebben el lehessen. Ott a kert, ott a kert, meg ott is a csak kert. az a baj, hogy nem Ott a kert. jönnek a bevándorlók. Isten bassza meg őket, nem csinálják meg. Dehogy nem emlékszel, spárgát termelsz. Igen. Meg repcét. Majd kérünk Nem, oda. de Meg repcét. testembe lélek, kész egy kis gyanakodásra. Milyen szép fákat ültették Van itten egy túl. szép hely, ami nem tudom, hogy Annyira miért jó használhatok szívű, ki. hogy megengedi, hogy itt De bűnzön ez a sok mindegy. nép, itt Igen. morálisan jól érezzék magukat. Hát mind fizet érte. Megengedem, persze mindegyik fizet valamennyit. Megengedem nekik, hogy itt legyenek. Népnek, cirkusznak, kenyeret, Cirkuszt és kenyeret a népnek. meg sok sör. És ezzel minden. Vigyázzatok a láthatatlan pockokra. Láthatatlan pockok! Engem már 2 megcsípott különben. A bokát csípják, és olyan a módszerük, hogy a semmiből támadnak. És erre lakik a mokelenyménybé. Meg a Tudottan gyilkos. Elhoztam a yetit. meg a dzsubakka. Elhoztam a yetit. Ide hoztad, hogy Igen. Mondtad neki, hogy Tudod, milyen fussál. nehéz volt elkapni a yetit? Hát, az biztos. hány éven keresztül Nagyon, keresték. rengeteg pénzembe belekerült, De hogy elhoztam a legjobb lesz, yetit. ha fenyomodban járok, hogy ne kell csak szólni, és azt Hát és higgyék, hogy mi van a csupakabrával? Hát de várjál, hát itt van a Loch Nessi szörny is. Azt is nem. A tóban, azt nem megyünk az. most De meg most- valójában egy elefánt. Az ormányával Őt se bírtam elkapni, mert kellett a skótoknak, mivel hogy turisztikai látványosság. meg Hát ja, a nem tudom. skótok itten verik a nyálukat, hogy nem de akarták. nekünk vannak, nektek akarták nincs, iganni, bibi. de viszont yetiből van annyi, amennyit akarsz, és adtak egyet. Szaporodnak, ha? Minden nyulak. Fantáziára kell bízni. Adtak egyet. Ez a faj is elég érdekesen Ültettem nőtt. ilyen görbefákat. Ha látom, hogy valami természetellenes. Minden egyenes. Egy kis, Turisztikai Ja. látványosság. Elmegyünk arra? ez egy görbefa. 77. Valami. Igen. Merre van a tó? Menjünk be valamára az erdőbe. Egyenesen. Ezen Egyenesen? az úton, elég messze van. Hát akkor nem menjünk. Miért? Nem menjünk nagyon rá. Gyerünk vissza a táborba. Gyerünk be az Így erdőbe. egyenesen Ne arról. menjünk, hiszen nem akarok kullancsot. Nincs kullancs. De Nálam van a van. spray. Nem, rám fog esztelenni, a bűrszélben nem fog. Van valami bogár ott a kezednél? Hátul, ott a blúzon. Hol a bogár? Kezdődik. Nincs, az csak egy légy volt. Ő csak halucinált. Vagyis szúnyog. Gyerünk, szaladjunk be az erdőbe, és ilyen, Ja. ilyen Hát de félünk, most nagyon félünk, mert elszabadultak a látatlan pockok, meg a yetik üldöznek bennünket. Gyerünk be is. Jelenleg. Mi volt ez? Ágrecsenés. Hallottátok? Hú, ez nagyon Nézzük meg, félelmetes. hogy mi volt. Úristen, én félek! Ne! Elszaladt a grickó! Valami hirtelen felsőbbrendű energia eluralkodott az testén, és elkezdett szaladni. Mi történik most? Rita, mondjad, mi történik? Elment pisálni. A Lara kiabál a grickó után, és a grickó elveszett. Szerintem menjünk utána, itt van valami út. Gyertek, gyertek! Mert segítsünk Menjünk. neki.
Menjünk, keressük meg, mert ez élet-halál kérdése. Szerinted hatásos lenne, hogy itt az izgalomtetőfokán hirtelen kivillannának a mellheink? Okozna a szenzációt? Hallod, csomó, melleket akarnak mutatni. Úristen, ott van. Valamit talált, gyerünk, nézzük meg. Talált valami. Csomó, nehogy elengedd, fogjad szorosan. Fogjad szorosan, már elszabadul. Na, visszamegyünk az erdőbe úgy, hogy így. Egyre sötétebb van, és csak a közelségi zoomolás látszik. És használjunk ki minden másodpercet, mert ki tudja, meddig tart az életünk. Gyerekek! Ne, itt semmi nincs megjátszva, ami most történik, ez mind most és örökké. Na. De arra menjünk szerintem. Szerintem menjünk arra. Ott pont látok egy jó kis ösvényt. De tényleg, gyerünk, erre. Nézzétek, erre járt a szörny, kidöntötte a fát. Itt is ilyen görbefákat ütettél, csókám? Igen. Ezek akadályok. Nem lesz kullancs. Akadályok, azt muszámítok el. Hoppá. Jaj! Várjátok, éjszakai fény nincs. Van nekem új fény lámpám. Tényleg lámpázzá. Ezt is a tudósfény fejlesztették. A legújabb technológia. A NASA azt mondta, hogy le a kalappa. Az az érdekes, hogy amikor elindultunk... Jaj, az anakondák. Ott is, meg ott is. Ez a rókáé. Erre jár. Csóvókám, ide világítsam, már nézzük mekkora luk. Valami állat. Valami patás jó száj. Lehet, hogy a minotaur. Félig ember, félig bika. Nem akarok irodalmat. Nátháska volt, és ráteszik a patásjót fágra. Tényleg vannak itt vaddisznók. És azok megtámadják az embert. Akkor visszatámadunk. Rájuk, hogy... Harcolunk az utolsó lehelletünkig. Gyerekek, ez nagyon állatul néz ki most, amit felvesz. De mi van tényleg, hogy vaddisznók? Csak ögrám. Nem tudom. Nézzétek meg. A söröd. Az lehet. Vaddisznó keresd az ételt? Lehet. Kövessük a... Az a... Úristen, mi volt ez? Az egyik. Az a... Vaddisznó izét kereste, a szarvasgombát, az nagyon drága. Nyomokat. Ahol tobozok vannak, arra Keressünk menjünk. még szarvasgombát, és adjuk egy jó képzényt. Nem, az agregátot a hangját követ. Hát ez így van. Gyertek utána. Egyre sötétebb van, kezdek nem látni semmit. Jóhoz értünk. És hogyha már nem látok semmit, akkor nem fog semmit látni. Csajok, meg vagytok még? Mert csak a körvonalatok látszódik. Mindenki kezd eltűnni. Süppedek homok. Süppedjünk. Itt is valami történik. Ez szerintem ezek a tobozok, ezek igazából a cigányoknak a tojásai. Így szaporodnak a cigányok. Így szaporodnak. Ismeretlen azonosítottan tárgyat. Valami szextársak lerakjuk ilyen lelesen. Kell fény. Gyerekek, most már nagyon közel járunk. De miért tértél le az útról? Arra van az ösvény. Letértél az útról, csóvó. Rossz felé. Neki mentél egy rossz fának. Kötözködik majd. Azt hittem, hogy összejövedünk. Jelenleg a Rita vezet. Vajon hova vezet? A halálba? Vagy a túlélés? Szerintem jó helyen járunk, mert hallom az agregátor hangját. Az elektromosság érződik a levegőben. Látom a Sátorainkat. Ufa. Lát, még sörjük is van. Ah! Vigyázzatok! És megérkezünk az ismeretlenbe, ami igazából teljesen ismert. És itt vagyunk. Visszaértünk. A poklok poklán voltunk, és vissza.
Elmentünk a pokolig és visszajöttünk a pokolból. Nem kell világítani. Azért mert vesszük már lassan 34 perce az egész szituációt, ami történt eddig. Úgy, csak Rickó majd eltűnik. Lámpa. Csókám? Rágyújthatnék onnan. Rágyújthatnék, nekem meg sörihatnékom van meg kifogyott. Az Árpi az kellemesen alszik. Valahol van a Itt a csont. Itt a bicikli. Ez meg a hűtő. Szerintem van. Tele a hűtő. És a Rita bevállalja a Keglevicset újra. Szembeszáll az ellenségével. És még mindig van benne egy kevés. Hadd nézzük, mennyi folyik ki belőle. Ó, és csak folyik, és csak folyik. De ez pont elég lesz. Az, hogy a jókedv meginduljon. Egészségedre! Visszakapcsolom, mert hagyj hűtsön. Így. Mindenkinek megvan a kis helye. Csókám, egy bajom van nekem, De nem is a szék. hogy ezek a pockok megették a bokámat. És te most tekersz? Ja. Ez is egy új technológia, ezt is a tudósaink fejlesztették ki. Olcsó cigi. Nézzük, hogy kell azt csinálni. És Wow! Nincs. És a dohányos cigaretta kész. Készen van. Szívható. Gyönyörű. Akadálymentesen fogyasztható. Mit is akartam mondani? Nem hoztál sört? Hoztam magamnak. De neked még félig van, le vagy maradva. Milyen félig? Hát ez fél. Nem van már még.